Elvileg ez itt 90 000, ami nagyjából 11 eurónak felel meg. Most nézzük, hogy csinálják a profik. One and give me also that. Lássuk a menümódszert. Faster. Többet a 180 000-nek kell kijönnie. Tankolás következik. Megérkeztünk ide tehát, Crac de Chevalier, vagyis a lovagok vára, más néven úgy is hívták, hogy Crac de l'Hôpital, vagyis a kórház magyarosan, régi magyarosan ispotálynak a vára. Ugyanis a johanniták, vagyis az ispotályos rend kezében volt ez a vár, az 1140-es évektől, akkor kapták meg a johannita keresztesek. A johanniták egyébként azért johanniták, mert Szent Jánosról, keresztelő Szent Jánosról elnevezett kórházat, vagyis ispotályt üzemeltették Jeruzsálemben. Szép zöld táj, termékeny síkság, azért nem biztos, hogy így képzelnénk el Szíriát. Ezt az elég durván megerősített kaput már a mamelukok építették, ők foglalták el végül a keresztesektől ezt a várat 1271-ben. Csak mutatok pár ilyen védművet, tehát láthatólag itt le lehetett ereszteni egy kaput onnan föntről, és ezen az oldalon is még ott jól meg lehetett erősíteni ilyen jó kis szövekekkel, sőt keresztbe is. És hogyha itt bejutottak az ellen csapatai, akkor itt pedig rájuk vert egy vizesárok, itt egy fahíd, nem olyan, mint a mostani, és akkor még mindig nem voltak bent a támadók a középső várrészben, a belső várban, mert ez még csak ott jön. Nem véletlen, hogy még a nagy Szaladinnak sem sikerült elfoglalni ezt a várat. 1188-ban megpróbálta ezt, erre jött, de aztán kénytelen volt feladni az ostromot. Aztán 1271-ben Baybars, a mameluk szultánnak a csapatai állítólag egy trükkel vették be a várat, hamisítottak egy levelet, amelyben a város védőit a saját parancsnokuk nevében a vár feladására utasították. Ezek pedig a szabad elvonulás reményében feladták a várat.
Azok ott a mameluk oroszlánok, ebből látszik, hogy a mamelukok voltak itt. A mamelukok egyébként rabszolga katonák voltak, tehát nem arabok, hanem különféle nemzetiségből verbuválták őket, mint a francia idegenlégiót. Bizonyos időkben magyarok is voltak a tagjai között, de esetre ők jelentős hatalomra tettek szert ezen a környéken, illetve Egyiptomban. Egyiptomban egészen 1517-ig fennállt az uralmuk, amikor is az oszmánok elfoglalták, vagyis török uralom alá került első Szelim szultán uralkodása idején Egyiptom. Ez pedig egy hatalmas istálló. Állítólag egyidőleg 600 lovat lehetett itt tartani, és ide kötötték ki őket ezekhez. Ők itt pont hiányzik ez a kallantyú. Már kitör, de ott van, ahol megvan. Szóval miért oda átloholok. De láthatóak a fenti lukak is. Tehát itt van ez. Ide be lehetett fűzni a kantárt, vagy hát a kötelet. És itt ezekre gerendákat lehetett ide, ezekbe a lukakba belehelyezni, és egy födémet fából kialakítani, és ott lehetett tartani a lovak számára az élelmiszert, és onnan egyszerű volt, hogy lehányni eléjük. 600 ló. Ja, egyébként a vár egészében nagyjából 2000 katona volt a csúcsponton, 50-60 johannita lovag, és 2000 katona. De egyébként 4000 is elfértek volna. Szóval már jövünk egy ideje, de még mindig nem jutottunk be a belső várba. Ez egészen lenyűgöző egyébként. Hoppá, megérkeztünk a gótikába. Ez nagyon szép. Ez tényleg nagyon szép. És ezen a gyönyörű gótikus helyen mondanám el azt, hogy II. András magyar király is járt itt. Ugye ő az a magyar király, akiről mindenki tudja, hogy mikor adta ki az aranybulláját 1222-ben, de 4 évvel korábban itt járt. Könnyen lehet, hogy pont itt, sőt, hát valószínűleg pont itt közelítette meg a lovagok termét. Mindjárt bemegyünk oda is. És neki annyira megtetszett az egész Crac des Chevaliers, hogy egy jelentős adománnyal is hozzájárult ennek az ispotályos rend által üzemeltetett várnak a fenntartásához, és minden évben nagyjából 100 márkányi jövedelmet, 100 márkányi, a márka az egy súly mértékegység, szóval 100 márkányi ezüstöt ajánlott fel a vár fenntartására. Szóval igazából ezt nem tudom, hogy meddig sikerült folyósítani ezt az összeget, meg azt sem, hogy hogyan, tehát akkoriban nem annyira ment az átutalás ebben a formában, de valahogy biztos megoldották. 1218-ban, tehát itt járt II. András, és nézzünk be a lovakterembe. Ott lehetett olívaolajat préselni, itt pedig ilyen hatalmas cserépedényekben lehetett tárolni az élelmiszert, például az olajat, de egyéb más dolgokat is. Van egy pár. Hát oda belepottyant egy ágyúgolyó ezek szerint. Aha, így komplettebb, tehát ez így nézett ki. Ide lehetett beleönteni
termékeket, az élelmiszert, itt folytatódik. Ezek már így összeomlottak, és egészen odáig fel lehetett ezeket halmozni. Durva ez a Crag de Chevalier, és elég sok idő kell rá, több, mint amennyi nekünk jut most. Nem tudom, mióta vagyunk, talán egy másfél órája. Ott volt egyébként a templom, és utána ezt a mameluk időkben értelemszerűen mecsetté alakították. És mivel zárjuk a látogatást, ha nem a parancsnoki torony megtekintésével. Kicsit erős a szél, most pont kicsit lenyugodott, de fönt vagyunk a legtetején. Ez gyönyörű, ez a kedvenc részem. Itt vagyunk egy étteremben közel Crag de Chevalierhez, az olyannyira, hogy most vettem észre a pillanatban, hogy ott van. Ezt tényleg most vettem észre. És ennek a helynek az egyik specialitása a helyi gyártású arak. A vízzel mixelik össze, mint Törökországban. Ugye itt arak, törökül pedig raknak hívják. Nem összekeverendő a rakiával, ami hasonló szó, de az Szerbiában van, és az pálinka. Az arak, illetve törökül raki, az pedig nem. Szóval beleöntik magát az arakot, és utána öntenek hozzá vizet. Ja, és a helynek még állítólag az a specialitása, hogy valamilyen gombás csirke, azt készítenek. Okay, so Tambi, what you say for cheers in Arabic? Cheers in Arabic. We have two words. The first one and local one, kasak. Kasak, okay. Or sahtak. Saktak. Yes. Okay, saktak. Egészség. Finom. Egy jó mentolos íze van. Tehát olyan, mint a rakő Törökországban, illetve az uzó. Ezek ilyen csalafinta italok, hogy itatja magát, és nem veszi észre az ember, hogy berúg. Azt mondják, hogy itt tegnap volt egy litván csoport, és ők megittak 3 literrel ebből, és teljesen készen is lettek. Na most ezt nem fogjuk megismételni. Eleve ne ígyunk alkoholt, ugye soha, mert az egészségtelen. Na most megkóstolom az Aligin nevű ételt, ezt itt. Nem a rist, hanem a... Finom. Van benne ilyen kaliforniai-paprikaszerű, meg répa és gomba elvileg, ezt még nem találtam, és csirút, ez a chicken, right? Chicken and mushroom. Where is the mushrooms? Here, okay, here it is. Van benne gomba is.
Elvileg ez itt 90 000, ami nagyjából 11 eurónak felel meg. Most nézzük, hogy csinálják a profik. This one, and give me also that. Lássuk a menümódszert. Faster. Többet a 180 000-nek kell kijönnie. This is extra. 7. This is, yeah. Yeah, put it in. Okay. It's fine. So it's all And the together. another second, like this one. Yeah, yes, sir. That's the Sokan. We do that here. Like this one. Gyorsan lefényképezem így naplementében a várat. Onnan. Na és itt van a szállodai szoba. És elvileg, igen, innen látható, de hogy kell ide kimenni olyan. Szóval ott van Crac de Chevalier. Hogy kell ide kimenni? Na. Van. Szép villanyoszlopok, de ott van Crac.